Következő lesz csak kézmond. Jó, lájtos, kötyögés. Ez nagyon régi, nagyon összetett harcművészet, amiben még botokkal is harcoltak, illetve nem csak maga a rugás, ütés technika volt benne, hanem könyök, illetve tért használat is. Ennél ragadtam meg a kickbox után, ugye, amit hosszasan műveltem. Ez nagyon megtetszett, ez a sportág. És nyújtás. Amikor fáradt vagy, nem nagyon ütögettek a bal, pedig az a lényeg, hogy a bal az folyamat menjen. Megcsináltam az edzőit, már így kiöregedve a versenysportból. Gondoltam azt, hogy amit tudok, illetve amit velem tanítottak, azt továbbadom. És mesterem invitálására alakult ez a klub itt Harkányban. 1 perc pörgős a harc, utána csere, ezen meg egy ilyen 10 másodperc pörgetés. Sok helyi versenyzővel, sportolóval, jó eredményekkel igazából beindult ez az egész dolog. Nekem van országos bajnoki címem juniorban, illetve felnőttben. Ugyanígy jó pár tanítványomnak is van junior, illetve felnőtt bajnoki címe is. Hát az egy nagyon jó érzés. Ja, lehet, hogy jobban örültem, mint az anyja meg az apja. Jó átérezni, főleg úgy, hogy az elején, amikor megalakítottuk ezt az egészet, ugye mesterem segítségével, akkor nagyon sok kezdő volt nálunk. Olyan kezdő, aki egyáltalán nem foglalkozott előtte se küzdősporttal, se semmivel. És például volt olyan, aki 2 éven belül magyar bajnoki címet tudott szerezni. Szerencse is kell hozzá, ugye egy versenyen egy jó sorsolás, mert ugye ott bárkivel összetalálkozhatsz, akár többszörös bajnokkal is. Hát kemény munka, felkészülés, lemondás egy-két dologról. És egy nagyon jó kis csapat alakult itt igazából, tényleg családias környezet, hangulat. Szerintem ami a legfőbb dolog, meg a legjobb dolog szerintem itt ebben a csapatban, hogy nem egy olyan nagy társaság, már létszámra gondolok, viszont tényleg mondhatom azt, hogy mindenki mindenkinek a barátja. Dolgozzál! Megfogod, és elrészol. Mindjárt Csabi? Mindjárt Csibe. Várj egy kicsit, jó? Ölt a kezed. Ön a kezed. Dolgozz el. Megyünk, csak elmondom a Csabinek, amit akarok, jó? Jussunk is le, jó, összezárod a lábad, nyújtva marad, bokafogás, odahúzod magad. Felfelé néznek a lábujjak. Tartsd ott. Hát igazából azt mondom, 6 éves kortól lehet már gyerekeket is hozni. Ők azért már befogadó képesek, ugye ugyanúgy, mint az iskolába. El tudjuk velük kezdeni a munkát, több idő van rájuk fordítva akkor. Ugye segítségemre van öcsém, aki már profi ökölvívóként is tevékenykedik. Ő neki 2 hete volt az első profi mérkőzése, amit meg is nyert Budapesten. Egy jó ellenféllel szemben.
ő is segíti az én munkámat. Igazából korcsoport nincs, meg korhatár, aki úgy érzi, mozogni szeretne, az jöjjön el és tegye meg. Nem kell félni, hogy bántódásra esik sokan, azért nem jönnek, mert azt mondják, hogy össze lesz verve. Ez nem így működik. Egészség! Jövő héten nem vagy? Köszi. Utána? De nem viszik haza kocsiba, akkor megöl minket. Le kellett durrantania. Köszönöm. Egészség. Egészségedre.